Tudjátok, srácok, NGT Noel eltűnt, és meg tudjátok nézni a teljes videót fönt a csatornáján, NGT Noel csatornáján, és NGT Noel már a kis kereste meg, nem tudom, egyik barátja, és nem találták meg, de az egyik barátja meg látta a pultját, meg akkor, amikor elkezdte a videót, akkor volt lövöldözés hang, és akkor leállt ott pont a telefonja, és akkor onnan elizélődött a nete, és akkor utána meg tett ki egy videót, hogy hol van, utána egy képet, meg akkor a teljes videót. És akkor utána meg ki az